9 éves, félig portugál származású, angolul és japánul beszél, Pécelen él, szoláriumban dolgozik, 4 éve modellkedik, imád utazni, minden álma, hogy színházban dolgozhasson, kedvenc automárkája a Range Rover, zsakdózai Adriana, pontszámai pedig köszönöm. Hajdú Szintiát szeretném bemutatni nektek. Szintia 21 éves, Budapestről érkezett, németül beszél, kereskedelmi végzettsége mellett testépítő és fitnessedzői végzettsége is van. Személyedző szeretne lenni, kedvenc autója az Audi TT, Hajdú Szintia pontszámai. Köszönöm. Mártoni Edina, a döntősünk, 24 éves, Záhonyban született, Budapesten él, németül jól beszél, jelenleg sminkesként próbál beilleszkedni, imádja a tuning show-kat, kedvenc autómárkája a Subaru, Mártoni Edina, pontszámai pedig Juhász Tímea, a következő döntősünk, aki 24 éves, Budapesten él, románul és németül beszél, ügyviteli, mondom 23, ne hagyd, hogy hülyeségeket beszéljek, ügyviteli titkárszakon tanul a főiskolán és saját ügyvédi irodát szeretne, kedvenc autója az Infiniti Q60, Juhász Tímea pontszáma pedig nagyon jó a zsűri, köszönöm. Takács Katát mutathatom be nektek. Kata 21 éves, Bükkfürdőn él, vendéglátást, turizmust tanul, emellett hostess és modell, felsőfokú angol nyelvvizsgája van, spanyolul tanul, kedvenc autója a Porsche, Takács Kata pontszámai pedig mondtam én, hogy a zsűri dolgozik. Nasták Klaudia is itt van velünk. Klaudia 21 éves, Budapesten él, angolul beszél, kineziológusnak szeretne tanulni, kedvenc autómárkája az Opel, neki is van egy Opelje, Klaudia pontszámai pedig Komács Esztella a döntőben, Esztella 25 éves, Pekingben született, jelenleg Budapesten él, egzotikus sportszerető, csajszi marketing végzettséggel. Minden álma, hogy beutazza a világot, legfőképp az ázsiai kultúra érdekli, kedvenc amerikai izomautói pedig a Ford Mustang Shelby GT500 és a Dodge Charger SRT. Esztella pontszámai pedig köszönöm. Horváth Patrícia érkezik. Patrícia 22 éves, Putters lány, angolul beszél, és mint elárulta, kedvenc autója a Peugeot. Horváth Patrícia pontszámai pedig nagyon komoly a zsűri ma, köszönöm. Molnár Bettinát is bemutatom nektek. Bettina 18 éves, Budapestről érkezett, turizmus szakon tanul, szállodaigazgató szeretne lenni, angol és német az a nyelv, amit ő beszél és szeret, kedvenc autója pedig az Audi. Nos, Bettina pontszámai pedig bocsássatok meg, közben nem mondtam a számokat, de remélem figyelitek. 10-es számmal Horváth Vivient mutatom be nektek. Vivien 23 éves, Győrből érkezett. Idén végez a kereskedelmi és marketing szakon, jól beszél németül, kedvenc autója pedig a Mercedes. Horváth Vivien pontszámai pedig köszönöm. Kálmán Klaudia is a döntőben. Klaudia 20 éves, Budapestről érkezett. Németül beszél, edzői sulit csinálja jelenleg. Sikeres és elismert edző szeretne lenni. Kedvenc autója a BMW. Kálmán Klaudia pontszámai. Tetszik, hogy a zsűri azt is megoldja, ha éppen kézben van a fényképező, akkor is fütyül. Tehát nem tapsol, de hangot ad, és ez nagyon jó. Fekete Ivett itt van velünk. Ivett 21 éves, Tiszavasvárról érkezett, a Debreceni Egyetem óvodapedagógus szakán tanul. Vendéglátásszervezőként dolgozik, mellette kedvenc automárkája a BMW. Fekete Ivett pontszámai pedig és akkor most titeket arra kérlek, hogy a zsűri pontszámait félretéve egybe egy zúgó
hangorkánt és taps vihart szeretnék kérni a 2017-es Miss AMTS döntőseinek. Köszönöm szépen! Hölgyeim és uraim! A királynő itt van köztünk, és ez az ováció kíséri a csajokat, biztassa őket, hiszen nagyon nagy az izgalom belül. Én ezt tudom, mert amit ti most átéltek azért az nem kis dolog, úgyhogy bravo, gratulálunk nektek! És nem sokára kiderül, hogy ki lesz a királynő 2017-ben a Miss Q, na és természetesen a Squad jó voltából. Mint ahogy az is kiderül, hogy idén kimegy haza nem is olyan sokára, másfél óra múlva egy Audi TT Roadsterrel. Csak azok emeljék fel a kezüket, akik szeretnének kézbe fogni egy ilyen stuszkulcsot. Mondom, csak azok emeljék fel, ezt leszeretném fotózni. Ebben lesznek partnereim? Fölemelitek a kezeteket? De most komolyan. Csináltunk már egy pár selfit, de ez szerintem mindennél jobb lesz. Emeld föl jó magasra? Léci, csinálunk így is egyet veletek, benne vagytok? Oké, jövök középre, föl van a kéz? Megvan?